Sziasztok! Na, hát itt vagyunk fent dombon, szokásos kis sétánkon. Nagyon kellemes az idő, még nincs az a nagy meleg, viszont gyönyörűen süt a nap, mint láthattátok. És nincs annyi szúnyog. Általában esténként annyi szúnyog van itt fent, hogy alig lehet meglenni. Csak egy ilyen nagy csapkodás lenne a videó. Na és hát múlt hét szombaton volt est nálunk. Elég tavasszal volt talán, vagy nyár elején volt az utolsó. Voltak új emberek, voltak régiek. Nagyon kellemes estét töltöttünk el. És napokon belül fel fogom tölteni majd az újabb eseménynek az eseményét a Facebookra. Októberben mindenféleképpen találkozunk, várunk szeretettel. Elő kell vennem a naptárat, és akkor kinézek majd egy szabad szombatot. Na, és amiről szeretnék beszélni, az az, hogy a spirituális vonalakon is ugyanúgy jellemző a divat, egyfajta közlési módnak a divatja, és nyilván ebben nincs ebben semmi rossz, mert már az is divatos régen, ahogy beszéltek az emberek, most másképp, más szavakat használnak, de most nagyon divatos lett ez a fajta nincs semmi, és ugye ez a non-duális nézőpont, isteni nézőpont, amit először is el kell, hogy mondjak, hogy a legnagyobb igazság, vagy hát most ne tegyünk rangsort az igazságban, egy erős rámutatása az igazságra az, hogy nincs kettő, mert ez valóban így van. Az egység állapota akkor is van, amikor az ember a látszólagos kettősségben él. Ez az egyetlen örök létforma, maga az élet, az, hogy minden mindennel összekapcsolódik, és csak látszólagosan töri meg a forma határai. Szóval ez egy óriási igazság, viszont ennek mormolgatása, mantrázása nem vezet sehova. És én most nem arról beszélek, hogy mondjuk amiről én beszélek, az vezet valahova, mert vagy megtörténik a megadás, vagy nem. Én ennek szabadságában mondom azt, amit. Viszont azt hajtogatni az elkülönültnek, hogy nincs semmi, kérdéseket föltesznek, és mindig csak azt mondjuk, hogy illúzió. Elsősorban egy óriási igazság, viszont a személynek ez csak egy ugyanolyan mantra, mint amikor a vallásokban ugye arról beszélünk, hogy higgyél, mert van Isten. Nem tapasztalom, nem érzékelem, de higgyek benne. És elvisz egyfajta olyan illúzió világba, és nyilván addig még nincs ebből kiébredés, addig teljesen mindegy, hogy milyen fajta, egy nézőpontból teljesen mindegy, hogy milyen fajta illúzióban vagyunk. Sőt, amikor nő az illúzió, ami velem történt, az gyakorlatilag a születés kapuja. Ugye könnyebb megadni magunkat, amikor feszülete van ennek a fajta illúziónak, tehát ugye itt se lehet azt nézni, hogy mi a jó meg a rossz tanítás, mert nem létezik. De azt tud, hogy
mint ahogy a személy mindent félre tud értelmezni, ezt is nagyon félre tudja értelmezni. Azt kell, hogy lásd, hogy az az igazság, hogy örök élet van, azt akkor tapasztalod meg, amikor mersz meghalni. Tehát először a dolgod, idézőjelben, nagyon idézőjelben, mert a dologban egyfajta cselekvés látszódik az elkülönültnek. Tehát először meg kell, hogy hallj, hogy ráébredj erre az örök életre. Akkor ott van a felelősség kérdése. Ugye ugyanezek a tanítások elmondják, hogy nincs felelősség. Óriási igazság. Isten országában élve, hisz ott Isten irányít, de amikor az elkülönültnek van a látszólagos irányítása, ami ugye ellenállása ennek az egy igazságnak, akkor az egyén felelősség felvállalása az a kapu, melyből át tudsz lépni abba a világba, ahol már Isten gyermekévé válsz. Ugye mindig is az voltál, de tapasztalat szinten megjelenik ennek a valósága. És ott valóban már nem ez a felelősség világa van, hanem gyakorlatilag, ugye amikor azt mondanánk, hogy a cseppnek milyen felelőssége van a tengerben, ugye annak van felelőssége, aki azt hiszi, hogy bármit is irányít. Viszont amikor, és ugye a csepp az nem irányít, mert a csepp az nem szokott életre kelni, öntudatára ébredni, éppen ezért milyen felelőssége van annak a cseppnek, mely áramlik a tenger áramlásával párhuzamosan. Ez az újföld proféciája is, hogy ott nem kellenek majd törvények, emberi törvények, és lehet, hogy lesznek majd segítségek, hogy a mindig visszatérő ördög ne vegye át újra a hatalmat, de összességében az egy törvénye fog uralomra kerülni, és ez elég erőszakos szónak tűnik ez az uralom. Az uralom az az, amikor a tenger, ahogy járja a környezetét, egyszerűen önmaga áramlása, és nem egyfajta elkülönült akarat irányítja a tengert, nem egyfajta elkülönült akarat irányítja az embert. Tehát igenis az elkülönült embernek a formai világgal van dolga ahhoz, hogy ez a fajta dolog megtörténjen, amire úgy mutatnak, hogy megvilágosodás. Nyilván itt senki nem világosodik meg, tehát hogyha ugye mindig magyarázni kell ezeket a szavakat, pontosabban nem kell. Volt egy ilyen videóm, ami arról szólt, hogy minden látszólagos, tehát bármit mondok, ne higgyél semmit, mert minden látszólagos, még az is, hogy én itt beszélek. Szóval az a fajta állapot, amikor Isten öntudatára ébred, amit úgy is hívunk, hogy felébredés, az nem abból lesz, hogy neked tudomásod lesz arról, hogy nincs kettő, hogy csak egy van, és hogy nincs felelősség a mennyországban, mert ezt mindig, minden esetben, és ez egy kulcs dolog, hogy mindig, minden esetben az elkülönült veszi fel ezeket az információkat. Tehát nekik mondjuk azt, hogy nincs felelősség, nincs halál, és ez, mivel az ő nézőpontjából ez nem valóság, és ez az ő nézőpontjának egy elérhetetlen állapot, pont ez a paradoxon, hogy az elkülönült nem fog tudni felébredni. Az elkülönült szétesése az, ami ezt a fajta felébredett állapotot adja. Tehát ez nem vezet sehova, amikor bizonyos mesterek mantraként hajtogatják minden kérdésre a választ, azt, hogy nincs.
Mert igenis az ő nézőpontjukból van, az elkülönült nézőpontjából, még ha nincs is. De ő érzékeli, ő látja. Igazából csak ezt érzékeli, és csak ezt látja, és mivel Isten megnyilvánulatlan, és nyilván ő ezzel az érzékelésével, amivel érzékeli az illúziót, avval akarja érzékelni Istent is. Éppen ez a problémája, hogy úgymond nem tud az egyről a kettőre lépni, és sosem fog tudni lépni. Tehát ez ugyanolyan mantra, mint amikor arról beszélünk, hogy higgyél Istenben. Az elkülönültnek pontosan ezzel az illúzió világgal van dolga, és nyilván nem úgy, ahogy most hiszi, hogy dolga van, hogy rakosgatja ezen a Istentől elkülönült ember által teremtett világnak a színpadán a jelmezeket, a kellékeket, a körülményeket igyekszik pakolgatni jobbra-balra, ajtókat keres, mely a boldogság felé visz. Tehát nem olyan dolga van, mint ahogy ő azt hiszi, hanem pontosan az a dolga, hogy végre letegye ezt a fajta útkereső szándékot. Ugye erre szoktam mondani, hogy az ember, ahogy keresi Istent, a találás az nem találás által van, hanem a kudarca által lesz az, amit hívhatunk úgy is, hogy találás, de ez ugyanaz a találás, mint amikor elveszítjük a kulcsunkat, és van egy nagyon erős hitünk, hogy azt valahol keresnünk kell, és akkor ráébredünk, hogy igazából mindig a zsebünkbe volt. Mindig ott volt az a fajta, amit kerestünk, és ezáltal mindig abból a nullpontból lépünk ki, akik eleve már vagyunk, ott vagyunk, az itt és mostban, nem máshol, nem más időben. És mindig ez a fajta keresés kimozdít abból, akik eleve vagyunk. Reménykedve abban, hogy ezt valahol máshol, más időben találja meg. Tehát ez maga az ember tragédiája a nézőpontjából adódik, mely van, és ahhoz, hogy ezzel a nézőpont változás megtörténjen, úgy nem ezek a mantrák fognak neki segíteni, hogy nincs semmi, te nem létezel, te nem vagy, mert az érzékelése szerint ez egy óriási tagadásba megy bele, mert ő azt érzékeli, hogy van, és ennek valóság alapja van. Szoktam mondani, hogy azért a déli bábot tagadni, mert ráébredünk arra, hogy igazából az csak egy érzéki látomás, hogy déli bábot látunk, nincs ott semmi, az még nem azt jelenti, hogy elkezdjük azt a fajta érzékelést tagadni, hogy az nincs. Mert látjuk, és ez egy belső konfliktus felé vezet, csak jobban összekuszáljuk önmagunkat, már eleve is össze vagyunk kuszálva, tehát ez nem nehéz, még jobban. A illúzió világában minden van, a kuszaságnál is van nagyobb kuszaság, de nem vezet sehova. És az a helyzet, és ugye pont erről beszéltem az estén is, meg sokat beszélek erről, hogyha megtörténik ez a fajta állapot, tehát a formai világgal van dolgunk azáltal úgy, hogy megadjuk a formai világhoz kötött szándékainkat, és a magunkba levő szándékot. Ugye ez az istenkeresés, föladjuk ezt a fajta működésünket, és abból van egy lépés, és ha ez megtörténik, és gyakorlatilag ezekben a videókban vagy estéken pontosan erről beszélek,
hogy ezt neked nem egy nem meg kell tanulnod, hanem ez most történik, és merd, amikor majd jön az a pillanat az életedben, hogy megadhatod magad, mert már annyira szorít ez a fajta Istentől elkülönült állapot, mely folyamatosan nő a lufi, és elő fogja segíteni ezt a fajta feszületet, akkor merjél majd ebben megadást. Mert megadni önmagadat. Jézus kereszthalála, ugye, mivel ezt mindig az elkülönült értelmezi, nagyon sokszor az a szimbólum, hogy Jézus mert meghalni, attól született újjá, és ez igaz, de ez a halál, ez nem a formai halálra utal, hogy ő most ott elhalt, meghalt a kereszten, hanem gyakorlatilag az, hogy elfogadta azt, ami van. Elfogadta, hogy önnön elkülönült akaratán túl történik valami, és teljesen megadta magát annak, ami van. Ez volt Jézus szimbóluma a halállal kapcsolatban, és ez volt maga a megváltás. Hogy merte megadni magát. És most ez történik. Most önmagunkat rakjuk a keresztre azáltal, hogy eltávolodtunk önmagunktól, eltávolodtunk ettől a isteni állapottól, elindulunk visszafelé, mert ott nagy zörejeket hallok, Hörbi most nem is nagyon érti. Gyere, megyünk vissza, Maci, gyere! Szóval azt a keresztre feszített történés, az most történik az emberekkel, és azt kell tudd, hogy önmagunkat tettük a keresztre, azáltal, hogy elhagytuk atyánkat, mert azt hittük, hogy majd mi tudjuk, az emberi gőg, az elkülönült akarat eljutotta magát oda, ahova, és most, mint a tékozló fiú, a mocsokban létezünk, még a formai világban ilyen kényelmet még soha nem élt meg az ember, de mégis a mocsokban élünk, mert annyira eltávolodtunk az egytől, önmagunktól, Istentől, hogy annak hiánya már szinte elviselhetetlen. És pontosan formailag ez tesz minket a keresztre, amiről beszélek, hogy ez most történik, és ebben itt nem az a kulcs, hogy te ebben az apokaliptikus közeljövőben majd meghalljál, hanem megad magad ugyanúgy, mint ahogy Jézus megadta magát annak, ami ott történt. És ha ez megtörténik, ami itt és most fog megtörténni, tehát nem kell erre várnod, szoktam mondani, kicsi spirituális gyakorlatok, de annál erőteljesebbek az, amikor pici halálokat mersz megélni, amikor ráébredsz arra, hogy egyfajta vitában megad magad, átad magad annak, ami van, és nem a saját igazságot szerint küzdesz, vagy bármi olyan érzékelsz a világban, ami a nem tetszik állapota, hogy annak megadod magad. Ezek a gyakorlások, edzések arra, hogy majd ez a nagy megadás megtörténjen, aminek a kapujában állunk. És azt kell tudd, amit megint visszatérve, ugye erről beszéltem most a hétvégén, és elég sokat beszélek erről, hogy utána ez a formai világ a megadáson túl sem úgy fog megjelenni, még ha ennek mély hatását meg is fogod élni, hogy nincs semmi, amit eddig hittél.
Tehát itt elő fog lépni ez a fajta világ, amit ugye mantrázunk, vagy az egyház mantráz felénk, hogy van Isten, higgyél benne, onnantól kezdve nem hinni fogsz, hanem látni, és megérzed azt a fajta isteni békét, mely annyira oly természetes lesz számodra, hogy ez a hazaérkezés állapotának fogod érezni. Annyira természetes és tiszta, és annyira egyértelmű lesz, és formán túli, tehát semmi olyan formai nem lesz, ami ezt alátámasztja, úgymond nem lesz okod rá. De amikor ezt megtapasztalod, akkor azt szoktam mondani, hogy ebben lehet egy kis tagadás. A tagadás az, hogy minden értelmetlennél válik, mint ahogy előtte hittél ebben az értelemben. De utána jön az az állapot, az a gyakorlat, mely szintén történik, csak enged, hogy történjen, hogy menj át azon az állapoton, ami az ördög újboni és újboni kísértéséről szól, amit úgy fogsz megélni, hogy elveszítem, fölismerődik, elveszítem, fölismerődik, elveszítem és fölismerődik, erőteljes hullámzásába kerülsz, mindig újra visszatér ez a fajta gondolat, ördögi gondolat, hogy én vagyok, akkor az bevonz, majd újra fölébredsz belőle. Tehát igazából itt is az a spirituális, hívjuk így, nagyon buta szavak ezek, gyakorlat fog előtted állni, ami megint nem az érzékelés tagadásáról fog szólni, hanem igazából mindig azt fogod megélni éppen ami van, mint érzékelés, és pontosan ez a fajta adott pillanat érzékelésének őszinteségével fogod oldani ezt a fajta illúzióvilágot, és elhelyezkedsz abban az állapotban, mely szeretetből létezik, és már nem a szeretetért. Tehát már nem keresi a szeretetet, hanem aként létezik. Az egységből létezik, és nem az egységet keresi. Szóval ilyen mantrákkal, még ha legnagyobb igazság is az, hogy egyszerűen nincs kettőség, csak a beszűkült nézőpontunk mondatja, viszont ez a beszűkült nézőpontok vagyunk, ez az elkülönült, tehát mindig ő akar megszabadulni, ők járnak hozzám estre, ők olvassák az írásaimat, ők hallgassák ezeket a videókat, és mindig a szándékaik darálják le a útmutatásomat, de erre a megadás által rá tudsz ébredni, hogy mekkora játék ez, és onnantól kezdve már nem ezt az elkülönült energiát akarod újból és újból belekapaszkodni, mert igazából ez így történik, hogy megjelenik ez a gondolat, majd belekapaszkodunk, mert fontos, mert én vagyok. Szóval ez a gyönyörű táj, ez mind illúzió, hisz egyfajta rezgés, egyfajta energia, és az is illúzió, amit hiszünk önmagunk formai részéről, és a külvilág formai részével kapcsolatban, hogy mi dolgunk van, ezek mind illúziók, viszont ezzel az illúzióval van dolgunk, hisz ez van, és mindig avval van dolgunk, ami épp van, és ha még úgy érzékeljük, hogy elkülönültek vagyunk, hogy van Isten és vagyok én, állapotot érzékeljük,
akkor ezzel van dolgunk, de nyilván, mint ahogy az előbb elmondtam, nem azzal van dolgod, mint ahogy eddig hitted, hogy dolgod legyen, hogy kitalálj ebből az útvesztőből, hanem megad magad ebben az útvesztőben, hogy ráébredj, hogy sose voltál útvesztőben. Ugye, amit szoktam mondani, meg kell, hogy hallj, hogy ráébredj arra, hogy nincs születés és nincs halál, csak az öröklét. Felelősséget kell, hogy vállalj ahhoz, hogy ráébredj, hogy nincs felelősség, és álomban kell lenned ahhoz, hogy egyszer ebben a fölébredett egység állapotában ráébredj a szeretetre, önmagad természetére, és ez a szeretet megdicsőül, mert nagyobb érték az, amit egyszer elveszítettél, mint az alap paradicsomi helyzetben, amikor úgymond olyan természetes volt az a paradicsomi helyzet. Szóval legyél őszinte önmagaddal, az van, ami, és abban hoz megadást. Rövidesen feltöltöm majd az újabb eseményt, várlak szeretettel titeket. Sziasztok!